vannak még? Most ha mindig arra csinálni. Rádé Vili, és van egy Franciaországot köztünk egy ember, aki benn van a misszióban, ez is egy kegyelem, és itt a barátunk a Manix, ő lesz a trezor Franciaország. Nagyon röviden. Non, mindegyik. Dicsőségül az Istentől, c'est vrai que c'est toujours impressionnant comme on voit nos frères. Igaz, hogy elcsodálkozunk, amikor az összes testvérünket látjuk. Le travail que Dieu a fait au milieu de notre peuple. Milyen munkát tett az Isten a népünk között. C'est un grand miracle. Nagy csoda Istentől. Je sais que nos pays, certains de nos pays passent des tempêtes. Tudom, hogy vannak olyan országok, hogy nagy viharok mennek végig. Mais nous sommes là. De mi itt vagyunk. Nous sommes ensemble. Amen. Együtt vagyunk. Et je pensais pendant que nos frères parlaient, gondolkodtam, hogy amikor testvérek beszéltek, ce qui nous permettra toujours d'aller de l'avant, mi az, ami teszi azt, hogy mi előrefele megyünk. Et ce qui nous permettra d'être toujours unis ensemble. Mi az, ami összehoz bennünket, hogy egyet gondoljunk, hogy össze legyünk kötve. Eh bien, c'est la parole du Seigneur. Amen, amen. Ez az Istennek az igéje. Tant que nous resterons appuyés sur la parole de Dieu, mindaddig, amíg az Isten igére tartjuk magunkat, malgré nos façons de vivre différentes, mindegyünk az életünk, hogy élünk különbözően, eh bien nous arriverons jusqu'au bout. És akkor mi oda fogunk érni a végén. Parce que la parole de Dieu ne divise pas. Mert az Isten igéje nem vág le bennünket. Mais la parole de Dieu nous unit. Hanem az ő igéje mindnyájunkat összeköt. Et merci à Dieu pour tous les pays étrangers. Amen. Köszönjük az Istennek azokat az országokat, akik itt vannak. C'est la parole de Dieu qui nous permettra d'aller jusqu'au bout. Az Isten igéje segít minket, hogy egész az végig menjünk. On est fort avec la parole de Dieu. Erősek vagyunk Isten igéjében. Moi je sais que Radé avec son équipe a des soucis en Allemagne en ce moment. Tudom, hogy a Rád és a testvérek, akik velünk vannak, ott mindig problémák vannak. Mais nous prions pour vous, mes frères. De imádkozunk értetek testvéreim. Et je sais que vous êtes des hommes de la parole. Én tudom, hogy emberek vagytok, akik az igére vannak kötve. Alors même si le vent, la tempête souffle, még ha jön a szél, a vihar, és rátok fúj, appuyons-nous toujours sur les promesses. Amen. Mindig tartsuk meg magunkat Isten igére. Que Dieu vous bénisse. Isten áldja meg benneteket. Amen. Voilà, 2-3 petits mots. Két-három szó. Je vais juste rappeler un texte de la Bible. Szeretném, hogyha rágondolnátok egy versekre Isten igéjében. C'est le psalmiste qui dit cela. David, a Dávid, aki írta a Zsoltárokban, sa parole est le fondement de la vérité. A te igéd az alap az
igazság. Il n'y a pas d'autre fondement de la vérité que la parole. Nincs más alap, mint más, mint az Istennek az igéje. Nous rendons grâce à Dieu Megköszönjük Istennek, de ce que nous avons trouvé cette vérité. azért, mert mi megtaláltuk az igazságot. Cette vérité, nous voulons la partager. Az igazságot meg akarjuk osztani. Az egész népünknek a világban. Merci à Dieu Köszönjük Istennek, de ce que nous avons trouvé. hogy mi megtalálhattuk ezt a gazdagságot. Nous voulons la partager aux autres. És másokkal is ezt meg akarjuk osztani, más emberekkel. Jésus a dit ces mots Jézus ezt a szót mondta, dans l'évangile de Jean, chapitre 10, verset 35. János 10 a 35. pont. La parole ne peut être anéantie. Amen. Istennek Amen. a igéje nem lehet legyőzni. Et notre force, Mert a mi erőnk, elle est la force de tous les chrétiens. az erő az összes hívőt, az Isten által megbecsülő. Alléluia. Dicsőség Istennek. Hallottátok, jó reggelt. Bonjour. Je suis heureux d'être aussi parmi vous. Örömben vagyok, hogy itt lehetek köztetek. Il y a quelques jours, j'étais avec notre président en France. Pár nappal ezelőtt a mi prezidentünkkel voltam. Il m'a rappelé une vérité que j'avais besoin d'entendre aussi. Azt tette, hogy gondoljak az igazságra, amire szükségem volt, hogy halljuk. Il parle souvent d'école biblique. Sokszor beszél a nők iskoláról. Et il m'a rappelé ça en me parlant des responsabilités qu'on peut avoir. Azt tettem, hogy én nem gondolkodjak azon, hogy miben lehetek én vezető. Tu peux être pasteur, président, trésorier, tout ce que tu veux. Lesz pásztor, hogy megtartsd a pénzt, amit te akarsz. Même le président. Lehet akár vezető akar. Ça ne te fera jamais oublier ton premier amour. Ez a gond azt teszi, hogy ne felejtsd el az első szeretetet. Il dit avant tout, t'es un serviteur. Minden ezek fölött egy pásztor és egy szolga. Et je le vois ici par rapport à mes frères qu'on a pu grandir dans l'œuvre du Seigneur. Én látom a testvéreimen, hogy nőttek az Isten munkájában. De toute manière, on a grandi ensemble, mes frères. Így vagy, amúgy testvéreim együtt nőttünk. On est en quelque sorte tous les enfants de ce qu'on appelle la grande mission. Mi egy szóban együtt a gyermekei vagyunk, ami azt jelenti, úgy hívnak bennünket, hogy misszió. Et restons fidèles au Seigneur. Maradjunk erősek mindnyájan magunk előtt. Et restons unis aussi, nous tous ensemble. Legyünk jól együtt, összekötve, Sous le même drapeau, hogy legyen egyforma zászló, la bannière de Dieu. az Isten zászlója. Et c'est simplement là que nous obtiendrons la grande victoire. Csak ez által lehetünk győztek. L'unité que nous avons dans cette école. Ahogy mi együtt vagyunk ebben az iskolában, jól vagyunk, Rester à jamais jusqu'à son puissant. mindaddig így maradjon, legyünk összekötve, még ő visszamegy. Az Isten áldjon meg. Eljött az idő, hogy csaljuk a titét. Bocsássák meg azok a testvérek, akik nem beszéljettek. Hallottunk jó sok szót, és megértjük, ahogy a problémáink, hogy milyen munka lesz, hogy arról gondolkodunk már, hogy mit dolgozunk holnap. Ezért nem maradunk küzdve.
mert dolgozunk kell Istennek. Egy francia hozam az igét, elmehet az egész időt, amelyik tűnnek is szüksége van. Első alkalommal van itt Magyarországon, és ő hozzá itt az igét. Jusqu'à le temps que tu veux, mais t'as 10 minutes. Et je te dis. Donc on prend en 3. Oui. Français, en hongrois et en manche. Gloire à Dieu. C'est une joie pour moi ce matin de me trouver ici parmi vous. Mon cœur est bouillonnant de joie. J'ai entendu parler de vous. Mais je veux dire comme Job, l'homme de Dieu, avait dit. Il dit, mon oreille avait entendu parler de toi. Il dit, mais maintenant mon œil t'a vu. Et moi aussi, j'avais entendu parler, mais aujourd'hui je vois. Et je bénis Dieu pour l'œuvre de la croix. Je remercie les frères anciens de m'avoir laissé cette place pour essayer de vous apporter un mot de Dieu. Je parle avec mon cœur ce matin. Je suis gêné de prendre la place ce matin devant les enseignants et les anciens. Je les remercie de tout mon cœur. Je suis un jeune aussi serviteur de Dieu. Mais je crois de tout mon cœur que je vais vous donner un mot de Dieu ce matin. Je voudrais me référencier ce matin Szeretném egy kicsit úgymond az Isten igéjét magamat adni. À cet orphelin qui était auprès de Jésus. Azok számára, akik lényegében árvák voltak Krisztusban. Qui avait une foule nombreuse qui était en face et qui avait faim. Lényegében ott voltak az Úr előtt árváukul és éhesen. Il n'avait pas grand-chose. Nem sok dolguk volt. Il avait seulement que 5 pains et 2 poissons. Csak 5 kenyér és 2 hal. Entre ses mains, c'était pas grand-chose. A kezeikben nem sok dolog volt. Mais quand il a remis ce qu'il avait aux mains de Jésus, de amikor azt Isten kezébe helyezett, il a pu rassasier 5000 personnes. Akkor ezzel több mint 5000 embert meg tudott elégíteni. Et ce matin, je veux me déposer entre les mains de Jésus. És ma én is ezen a reggelen Isten kezébe, Jézus kezébe leszem magam. Pour que lui, il vous donne votre pain quotidien ce matin. Hogy meg tudja nektek adni a mindennapi kenyeret ma a prédikáció által. Je voudrais vous parler ce matin sur le disciple. Szeretném nektek beszélni a tanítványokról. Je voudrais ouvrir la Bible avec vous et vous donner un texte, alléluia, qui se trouve dans l'évangile de Matthieu, chapitre 28. Máté evangélium 28. Et verset 18 à 19. 18 és 19. Jésus s'étant approché, leur parla ainsi: tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. És hozzájuk menően Jézus szólalnékik mondván, nékem adatott minden hatalom menjen és földön.
Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Elmenvén azért tegyetek tanítványokkal minden népeket, megkeresztelvén őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek Und nevében. die werden jüngere und die Tofkellen an Ulat, Nudat, Utschauer und Heiliger Geist. Je voudrais ce matin qu'on prie le Seigneur. Szeretném, hogyha imádkozzánk. Et je vais demander à mon frère Esaïe qui prie le Seigneur pour moi, car j'en ai besoin. Imádkozzon értem, Ézai. Merci pour ta grâce ce matin, Seigneur. Nous sommes tous devant toi, avec nos besoins différents, avec nos cœurs différents. Mais ta parole est un bon trésor du pain frais pour nous. Bénis Isaac, qu'il soit libre, stupide, Seigneur, qui parle de ta parole, que la parole de Dieu soit puissante pour nous, qu'elle donne des forces, qu'elle relève, au nom de Dieu. Amen. Merci, Seigneur. Amen. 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 J'ai mis un titre au message. Adtam egy címet ennek a üzenetnek. J'ai fait quelques notes jusqu'à très tard dans la nuit hier soir pour encadrer ces quelques notes. Késő estig jegyzeteltem, hogy tudjak ma nektek szolgálni. Et le titre de ce message, c'est cela. Jésus veut des disciples et nomme des croyants. És azt mondja, Jézus tanítványokká akar minket tenni a nem hívők számára. Und mir botschaft che sarà dola il tema praticamente un tema è crap Jesus camelo yengre qu'est-ce que ma cola qui pachel. Je voudrais que tu pèses bien ces mots. Jésus. Tehát szeretném, hogy megjegyezni ezt a szót, hogy Jézus. C'è misto a nivoga di si lascia funcala la Jézus. Il veut. Ő akarja. Yo camel. Des disciples. Akar tanítványokat. Et non des croyants. És nem hitetlenek. Jésus était en train de prêcher. Jézus éppen prédikált. Vous trouvez ce passage dans Jean 8:30. Megtaláljátok ezt az üzenetet a Jean 8:30. Jésus prêche. Tehát lássuk azt, hogy Jézus prédikál. Et il y a une foule nombreuse qui était là. És egy nagy tömeg volt előtte. Et le texte dit que plusieurs crurent en lui. És a Biblia azt mondja, hogy többen hittek benne. Si ça aurait été moi, hogyha én lettem volna ott, j'aurais terminé la réunion. Lehet leállítottam volna az egész alkalmat. Je serais reparti en disant une réunion bénie. És lehet, hogy lényegében én csináltam volna egy áldott alkalmat. Parce qu'ils ont cru au message. Mivel hogy ők hittek az evangéliumban. Mais le texte dit de azt mondja nekünk az ige, que Jésus s'étant dirigé vers ceux qui crurent en lui, hogy Jézus szépen azok felé fordult, akik hittek benne, il leur dit, és azt mondta neki, il dit, si vous demeurez dans ma parole, és azt mondta, hogyha hisztek az én igémben, vous serez véritablement mes disciples. Akkor igazán az én tanítványaim lesznek. Il dit, vous connaîtrez la vérité. Azt mondta, megismeritek az igazságot. Et la vérité vous rendra libre. És az igazság szabadokká tesz titeket. La question est posée. És itt fel van téve egy kérdés. Quelle sorte d'auditoire Jésus avait en face de lui? Tehát, hogy milyen módon hittek benne, milyen módon adta az Úr ezt a Il avait un auditoire croyant. Lényegében, ugye ezek az emberek hittek az ő szavára, mais quand même prisonniers. De ugye ezek az emberek mégis be voltak börtönözve. On peut être des croyants
Tehát lehetünk hívők, Znači va pačne, et être prisonnier. és egyben foglyok. und doch ti vas aanpanden, ti vas aan stilepen. C'est pour cela que Jésus, És ezért Jézus I drankava ki u Jezus, il veut des disciples. akar tanítványokat, Un disciple, c'est plus qu'un croyant. egy olyan tanítvány, amely több, mint egy I hívő. drankava ku Jezus kamelo yingre, oske yingro i buddach, i kova ki pačel. Parce qu'on peut être croyant sans être disciple. Mert lehetünk hívők anélkül, hogy tanítványok lennénk. Oske znači va kola ki pačel, ava znači gandalga ti kamen, dalga palbaga i yingro. On peut être croyant et être enchaîné. Lehetünk hívők, de megláncolva is. Znači va kola ki pačel, ava doch ti vas aan stilepen. On peut être un croyant et être perdu. Lehetünk hívők, de elveszettek is. Znači me pača, ava doch am nachede. Znači. Donne-moi un texte, tu me diras, et je vais vous en donner un. Adjál nekem egy szöveget a Bibliából, és én is adok neked egy. Pale tu primange deman pale i verseta ki peregukova. Pale shmala me dotumen i verseta. Le frère du Seigneur Jésus dans la chair, qui était pasteur de Jérusalem à l'époque, il s'appelait Jacques. Ugye abban az időben ott volt Jézus Krisztusnak a tanítványa, akit Jakabnak hívtak. Jézus is si pral, un ku pral is lo afar tikamen api kangri fun Jerusalem. Et vous trouvez dans son épître au chapitre 2 et au verset 19. És ezt megtaláljátok a Pál apostol leveleiben. Ales ku brifo atsen api kapitla 2 verset 19 deșenia. Jacques dit, vous croyez en Dieu? Jacques azt mondta, hisztek Istenben? Un ku Jacob u pral fun Jézus ten lo tumena pacena nu rai. Il dit, vous faites bien. Azt mondta, jól teszitek. Ken misto ti pacena. Il dit, les démons aussi y croient et ils tremblent. Azt mondja, hogy higgyetek, és a föld is megremeg. Ken misto ti pacel oske u fulle geishti pacele nina un tracele sitrele. Voyez-vous l'auditoire que Jésus avait en face de lui? Lássátok, hogy Jézus milyen nyelven beszélt hozzá. Digen i folka ki dalu Jézus. C'était que des personnes qui avaient cru. Csak olyan emberek voltak, akik hittek benne. Istuma mos un dubia ki paceis. Mais ils restaient dans leur position. De mégis a helyükön maradtak. Aber yon jesiga du da chesi a emigi plaza. Et Jésus veut, alléluia, non seulement que tu crois, mais il veut que tu sois un disciple de lui. De Jézus azt akarja, hogy nem csak hívő legyél, hanem valóban tanítvány. Jézus kamelo nu ma ki paces, alors kamelo ki just du da ki ro pacele. Alors certains me diront, Isaac, Lehet egyesek azt mondanák közületek, hogy Izsák, Telpenele a mi ro pral Isaac. vous me direz, nous les disciples du Seigneur, nous ne sommes pas croyants. ugye ti azt mondjátok, hogy mi tanítványok vagyunk, Pale és tumena hívők. penen Isaac me ki am kate. Am kek pale ingre fun Jézus. Je vous dis oui, Azt mondanám, igen, Maintenant, olen ava. tous les disciples sont croyants, mert minden tanítvány hívő, Ucele ingre pacele. mais pas tous les croyants sont disciples. de nem minden hívő tanítvány. Ava produne baba chomoni te haven misto. Igara lotre kola ki pacel ki vel ingre. Alors, on va rentrer maintenant pour savoir qu'est-ce que c'est le disciple que Jésus veut. Most viszont megvizsgáljuk azt, hogy mit jelent az a tanítványság, amit Jézus akar. Pare că moti la cap tu mensa funu moș ni Joel ki kamel u Jézus kamelo ti ves. Il y avait deux formes de disciples. Kétfajta tanítvány van. I dui sorti kamen dui position dui plasi fun kala ingre. Il y a le disciple qui est sorti de l'Occident, c'est-à-dire de l'Europe, si vous préférez. De l'Europe, de l'Occident. Tehát vannak olyan keresztények, akik általában Európából származnak. Ingro ki vel vris kamen funi tema funi Europa. Et il y a le disciple qui est sorti de l'Orient. De vannak olyan keresztények, akik viszont ugye keletről Univava származnak. ingro ki vel vris univava national univava ten. Et c'était deux sortes de disciples complètement différents. És a két kereszténység között nagyon nagy a különbség. Kate atsai bari undeshida. Le disciple d'ici, de l'Occident, De azok a keresztények, akik ugye keletről U jönnek, ingro ki lo ki kavatem funi Europa. le mot disciple veut dire étudiant. azt jelenti, hogy tanulók. U la kana penau ingro imenemen shulari studento. Et le disciple de l'Occident, c'était celui qui s'assoit dans un local
Tehát ezek a tanítványok, azok, akik leülnek Cu egy Ingo terembe, în Europa, ilo tigamen beșto anishula, qu'il écoute le maître enseigner, akik hallgassák a tanítómestert, shunelo ulerari anelilera, il apprend de ce qu'il entend, és ugye megfogadják azt, amit ő mond, lenrelo siklelo fun hoyop shunel, mais quand le cours est terminé, de ahogy vége van az alkalomnak, a tanításnak, ukana ilera i fatigi, le maître repart chez lui dans sa maison et le disciple de son côté. a tanítványok hazamennek, ugyanígy a tanító is. ulerari yo jalo halkhelo ilera jalo alesi familia, un kova ki beșto ingo yo jalo pachete anles poker. Mais le disciple même qui est sorti de l'Orient, ce n'est pas le même. De viszont azok a tanítványok, akik erről a helyről származnak, nem ugyanazok. Un cu studento cu șulari ki vel brif ni vava tem, il si vava position, vava studiere ben. Le disciple de l'Orient, non seulement il apprenait de ce que son maître disait, Ezek a tanítványok nem csak úgy hallották Isten igéjét, Cava n'angezga numai șunelo angez ulerari, mais il apprenait aussi de ce que son maître vivait. hanem hogy meg is cselekedték. ava lenreso no chumoni budedach, lenreso arlesko lerari jivels. Le premier disciple de l'Occident était dans le local, ils apprenaient chacun partait chez soi. De lényegében megtanulták Isten igéjét, és utána mindenki szépen hazament. Uesto ki me fun horakro ilo beșto, un cana jalo pachete, i fatigas. Mais là-bas, dans l'Orient, quand un maître prenait un disciple, c'était pas pareil. De viszont ott ugye a másik helyen azok a tanítványok nem ugyanolyan módba vesztek Unu részt. duito ingro șulari, lesko maestari, lesko lerari, lesko vava chandes mitle. Quand un maître acceptait un disciple, Mert amikor egy mester elfogad egy tanítványt, Cana i lerari leso anti veli șulari pacheste, la première chose qu'il lui faisait, il lui ouvrait la porte de sa maison. az első dolog, amit tesz, kinyitják az ajtót az emberek számára. Kelsoga numa pre uhuda fun i șula, ava cu lerari, kelsolina pre uhuda fun lesi hostunga fun lesko kerek. C'est pour cela que les disciples de Jean, Ezért ugye de Jean-Baptiste, ezért keresztelő János tanítvány. I rankava ki u ingre fun Johannes kova ki tovkels, quand Jean-Baptiste a dit voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde, Mert keresztelő János azt mondta, ime az Isten bárány, aki elveszi a világ Cana bűneit. u Johannes tezo fun leske ingre, agolo u lamplo fun deve ki lelovek u zindi fun velto. deux disciples ont laissé Jean-Baptiste Két tanítvány elhagyta a keresztelő János. Dui fun leske ingre, mukese u Johannes kova ki tovkels, et ils sont allés trouver Jésus. És megtalálták Jézust. un jaise pašu Jezus. Et ils ont dit à Jésus, Jésus, És azt mondták Jézusnak, Jézus. Prese Jezus. ils n'ont pas dit Jésus, dis-nous où tu enseignes. És nem mondták azt, hogy Jézus mond nekünk, hogy Prese ga szent Jezus. vagy, Pemenge Non, artulenre. non, ils ont dit, Jésus, maître, rabbi, dis-nous où tu demeures. azt mondták nekünk, hogy Jézus, Mester, mondd meg nekünk, hogy hol lakunk. Na prese Jezus kai tu vonegan. Parce que les disciples voulaient vivre avec lui. Miért? Mert a tanítványok akartak vele élni. Poske kala ingre kameseti jivele kai jivel su Jezus. Voilà, alléluia, ce qui est sorti du courant oriental. Le disciple vivait avec son maître. Nézzétek meg, hogy milyen keresztények támadtak, akik valóban a mesterükkel akartak I élni. kava ki jivels ku ingo fun ku tem kameseti jivele alesko lerari. Rappelez-vous Saul de Tars. Emlékezzetek Saulra. Studirem tu mena apostol kova ki ves Paulus, ha? Il a grandi au pied de Gamaliel. Gamaliel lábainál nőtt fel. Veso baro anu brinjrepen fun ku morsh Gamaliel. Quand un disciple rentrait chez son maître, És amikor a tanítványok bementek az ő Kana mesteréhez, ingro veso pisesko lerari, sko mestari. il était chez lui. maguknál otthon érezték magukat. Islo pašteste. Il le contemplait. Csak úgy figyelték az Urat. Jo digetso argivelslo. Comment son maître parlait. Hogyan beszélt Jézus? Digetso arlesko lerari, lesko mestari ariobra ketslo. Comment son maître s'habillait. Nézték, hogyan öltözködött. Digetso lesko mestari veslo rivelslo. Comment son maître mangeait. Hogy hogyan evett. Digetso dina arlesko mestari khalslo. Il voulait réellement s'identifier à son maître.
Igazán akartak hasonlítani a mesterükre. Jobb csacsiba, amelso ti velso api gleicha, funes kommentari, funes kolera. Le mot disciple en grec veut dire étudiant. Ugye az a szó, hogy tanítvány görögül azt jelenti, hogy tanuló. An die griechische Sprache, kanaraka funi jengro, velvri vorstatikamen, schulari, studento. Mais le mot disciple en hébreu, une racine porteuse, De viszont az a szó, hogy tanítvány, annak sokkal mélyebb a gyökere. Aber an jüdische Sprache, wenn die Wawa Wustavri funkula. c'est le mot lamad. Azt jelenti lamád. Pila, pula, velvri lamad. Et ce mot lamad veut dire imiter. És ez a szó, hogy lamád, azt jelenti valamire hasonlítani, valamit utánozni. Un pula, velvri, tikamel, tikras, elges, amarumekai. Le disciple qui demeurait chez son maître voulait tellement l'imiter, il imitait tellement, Azok a tanítványok, akik ott maradtak az Úr Jézusnál, annyira akartak rá hasonlítani, Kuingo, ki sano kerka, met so kaki, lang, bari langa, ti velo, api gleicha, funes kommentari. que si on voyait passer le disciple, hogy amikor látták a tanítványokat elhaladni, il imitait tellement son maître qu'on reconnaissait qui était son maître. annyira hasonlítottak a tanítványok a mesterükre, hogy a külső emberek azt mondták, nézzétek, ez Jézusra hasonlítanak. Umechi ki digese kuingo kanagaso vri anigasa, girese kalamechi kunisles kumaestari, kunisles kolerari. Rappelez-vous quand Jésus était à Césarée de Philippe. Emlékezzetek meg, amikor Jézus Cézáriában volt. Il dit, qui dit-on que je suis moi le fils de l'homme? Azt mondja, mit mondanak rólam? Ki vagyok én? Emberfia? Il dit, certains disent que tu es Jean-Baptiste. Egyesek azt mondják, hogy te keresztelő János vagy. Certains disent que tu es Jérémie. Megint mások azt mondják, te Jeremiás. D'autres disent que tu es Élie. Megint mások azt mondták, te Illés. Ou un prophète. Vagy éppen egy proféták. Je vous ai dit que si vous voyez la démarche du disciple, De viszont mondom nektek, ha látnátok a keresztények járását, vous savez qui était le maître. akkor tudnátok, hogy ki a mester. Ils ont entendu parler et ils ont vu certains, Jean-Baptiste, Élie et Jérémie. Mert bizony hallották biztos ők is beszélni Jeremiást, Illést, vagy éppen keresztelő Jánost. C'était eux des disciples de la parole. Ezek voltak lényegében az igének a tanítványai. Et je vous ai dit que le disciple essayait d'imiter, de s'identifier au maître, c'est-à-dire à la parole, en habit, en parler, en tout. És bizony mondom néktek, hogy a tanítványok megpróbálták utánozni minden szinten a mesterüket. Mais maintenant, le maître vient, la parole se fait chair. De most jön a mester, és lássuk az igét testével. Et lui, il dit, moi, qui dit-on que je suis? Moi, la parole faite chair, moi, qui je suis? És akkor ő mondja maga a testélet, igen, mit mondanak rólam az ember? Et ils énumèrent ces hommes de Dieu. És akkor úgy... Ils énumèrent ces hommes de Dieu. Ils rappellent qu'est-ce que c'était ces hommes de Dieu. Hát akkor, és megemlékeznek arról, hogy ezek Isten emberek. En réalité, Igazából c'était pas que Jésus ressemblait au prophète. nem Jézus hasonlított a profétákra, C'était les prophètes qui reflétaient Jésus. hanem a proféták világították meg Jézus. Rappelez-vous ce qu'a dit Philippe. Emlékezzetek meg, hogy Filip mit mondott. Il dit, Rabbi, montre-nous le Père. Azt mondta Filip, azt mondja, Uram, mutasd meg nékünk az Atyát. Et Jésus dit, ne savez-vous pas que quiconque m'a vu a vu le Père? Azt mondja, annyi időtől veletek vagyok, és nem tudjátok, hogy engem látott, látta az Atyát.
Il y a un jour un témoignage de Sadhu Sandertsing. Van egy bizonyság valami... Van egy ember, akit hívtak, hogy Sadhu Sandertsing. Qui était un disciple du maître de Jésus. Aki lényegében Jézusnak a tanítványa volt. Il est allé prêcher, il est allé dans un village. Elment egy városba. Et il mangeait, il parlait avec les villageois. És beszélt, és ott beszélgetett, evett az emberekkel. Et le témoignage nous dit qu'il est parti. És azt mondja, a bizonság egy nap el is ment onnan. Et je sais pas si c'est 30 ou 40 ans plus tard. Nem tudom, hogy körülbelül 40 vagy éppen 50 évre rá. Deux serviteurs de Dieu sont venus au village. Két Isten szolgája visszament abba a városba. Et il prêchait Jésus. És prédikálták Jézus. Et il disait, Jésus est bon, Jésus est doux, Jésus est miséricordieux. És elkezdték mondani, hogy Jézus milyen jó, milyen csodálatos, milyen szelíd. Et un ancien s'est levé du village. És egy a vének közül a városból felállt. Et il a dit, l'homme que vous êtes en train de prêcher, de parler là. És azt mondja, hogy az az ember, akit ti éppen hirdettek. Il dit, je le connais. J'ai dit, je l'ai vu il y a 30 ans de ça derrière, il mange avec moi. Azt mondja, ismerem, körülbelül 40 évvel ezelőtt itt evett nálam az én házamban. C'était ce grand homme de Dieu qui était passé. Ez az ember volt, aki itt volt nálunk. Cet homme de Dieu reflétait son maître. Miért? Mert ez az ember visszatükrözte mesterének képét. Cet homme de Dieu reflétait les écrits de la parole. Ez az ember visszatükrözte az evangéliumi írás. Allez, cet homme de Dieu a reflété l'identité du ciel, de Dieu. Ez az ember visszatükrözte a mennynek az identitását, hasonlóságát. Alléluia, que Dieu soit béni. Oui, si vous demeurez dans ma parole, dit Jésus. Azt mondta Jézus, hogy ha ti az én igémben maradtok. C'est-à-dire, alléluia, il faut perdre notre propre identité. Ami azt jelenti, hogy ha benne akarsz maradni, el kell, hogy veszítsd a saját személyiségedet. Pour que son identité, l'identité de la parole, l'identité du maître apparaissent. Azért, hogy az Isten igéjének a személy, az identitása megnyilvánul. Perdre son identité, c'est une action volontaire, accepter de perdre notre propre identité. Elveszíteni a mi saját identitásunkat azt jelenti, hogy ezt szándékosan meg kell, hogy tegyük, hogy valaki máshogy látszódjék meg. Et accepter ce que Dieu veut de nous. És amikor ezt elveszíted, akkor elfogadni mindazt, amit Isten. L'or qui était dans le tabernacle. Azok a kincsek, amelyek ott voltak a szentek szentjébe. Avant d'être de l'or dans le service, pour le service de Dieu. Mielőtt ugye felhasználták volna az arany edényeket a szolgálathoz, az áldozásra. N'oubliez pas que le peuple était sorti d'Égypte. Ne felejtsétek el, hogy ugye akkor a pap még kim volt. Et Moïse et Aaron ont fait un appel pour les dons de l'or. Ugye mielőtt kijöttek Egyiptomból, Mózes azt mondta, hogy gyűjtsetek kincseket. Pour le service, pour le tabernacle. Azért, hogy ez az arany majd fel legyen használva a áldozati rendszerhez. Imaginez,
Gondoljátok el egy kicsit. Studieren mich doch. Lors que Aaron et que ses hommes ont pris entre ses mains, Az a sok kincs, amelyet ugye Áron és Mózes tartott a kezébe. peut-être qu'une femme a sorti un collier, Lehet éppen egy nyaklánc volt, vagy bármilyen más ékszer. avec bien travaillé, avec des broderies. Nagyon szépen ki voltak dekorálva ezek a ékszerek. D'autres des boucles d'oreilles. Megint más egy fülbevalót. C'est-à-dire qu'ils avaient leur propre forme. Tehát azt jelenti, hogy minden egyes ékszernek megvolt a maga formája. Mais quand Dieu amène à animer le cœur de ses serviteurs pour prendre cet or entre ses mains, De amikor Isten adja a vágyat, hogy az Isten szolgálja ezeket az aranyokat, felvegye az ő kezébe, et pour les mettre dans le service de la gloire de Dieu, és hogy utána ezeket az aranyokat felhasználják az Isten munkájába, avec ces formes-là, Dieu ne les voulait pas. azokkal a formulátumokkal, amelyet jelképeztek ezek az ékszerek, Istennek ez semmit nem jelentett. Il a fallu qu'ils prennent l'or avec leur propre forme égyptienne qu'ils avaient. Tehát mindaz az arany, ami Egyiptomból jött, mindenfajta formájával együtt felvette, et qu'ils le mettent dans un chaudron. és belerakták egy olvasztó tégelybe, Pour faire fondre leur forme, leur identité. azért, hogy ezeknek az aranyaknak a formája szétolvadjon egyébbe. Et quand ils ont accepté, en quelques mots, de perdre leur forme, És amikor ugye megkapták a terveket a ormáról, ils les ont pris et ils en ont fait, alléluia, ce que Dieu leur avait dit de faire pour le mettre, pour le service de sa gloire. és akkor ezt a megfolyt aranyat, ugye kivették, megformálták azon edények mintájára, amelyet az Úr parancsolt Mózes. Il y a plusieurs nations là. Nagyon sok nemzetség. Plusieurs nations. On avait chacun notre propre forme avant. És minden egyes nemzetnek megvan a maga formája, szépsége. Il y a un Italien, il y a un Espagnol, il y a des Français, il y a des Hongrois, il y a des Serbes, il y a de plusieurs nations avec leur forme. Tehát minden egyes nemzetség a maga kis formájában. Et chacun nous avions nos propres coutumes, notre propre forme à nous. És mindenkinek megvan a maga szokása. Et le Seigneur nous a fait grâce, il nous a pris. Halleluja! És Isten mindannyiunkat megfogott egyben. Halleluja! Et il a pris Ésaïe. És megfogta annak idején Ézsai. Et il a mis dans son chaudron à lui pour lui faire perdre son identité. Kezdetén fogta az Úr Ézsait, beletette ebbe az olvasztó tégelybe. Et il lui a dit, je vais faire de toi ce que moi je veux. És azt mondta, Ézsai, én azt akarom, hogy te olyan legyél, amilyen én akarnak látni. T'iras dans les pays étrangers. Elküldenek téged. T'iras dans les pays étrangers. Et il a pris David. És utána megfogta Dávidot.
Et lui aussi, il l'a mis dans son chaudron pour lui faire perdre son identité qu'il avait auparavant. Őt is beletette ebbe a kebencébe, hogy elmenjen majd az útjára. Et il a fait aussi de lui un missionnaire et un enseignant. És azt mondta, belőled misszionáros. Et il a pris aussi Pinky. És utána még Pinkire is. Et il a pris Pinky, il l'a mis aussi dans le chaudron à lui aussi. Beletette Pinkit is ebbe a kemencébe. Et il lui a fait perdre aussi son identité. A nehezen is őt is megformálta. Lui, c'est pas un missionnaire. Igaz, hogy ő Pinki nem misszionáros. C'est pas un enseignant. Nem is tanító. Vous savez, dans le tabernacle, Tudjátok, a Szentek Szentjében il y avait le coffre qui était recouvert d'or, l'arche de l'Alliance. Figláláról beszélünk, amely be volt vonva kívülről aranyal. Et sur le couvercle, il y avait des anges là, des chérubins là, tout en or. És ezen a figládán volt két kérub, Et ça, ce sont les hommes de Dieu de chez nous, ce sont nos enseignants et nos pères spirituels. Dieu les a mis là. és ez pontosan olyan, mint nálunk a vének, hogy Isten oda helyezett, hogy őrizze a ládát, őrizze Isten egyházát. Les anciens. Les anciens, Dieu les a mis dans cette forme-là. C'est des enseignants, et c'est des missionnaires, et c'est des grands hommes de Dieu. Tehát pontosan őkről beszélek. Isten embereiről, a vénekről, a pásztorokról. Mais Pinky, lui, c'est pas lui un missionnaire et un enseignant. De viszont Pinky nem misszionár. Et il a pas fait de lui peut-être quelque chose quelque chose de spectaculaire dans le temple. Lehet, hogy a templomban voltak olyan edények, amelyek nem nagyon látszottak, de mégis fontosak voltak. Mais il a fait de lui peut-être une petite anneau pour mettre la barre, vous savez, pour porter l'arche de l'Alliance. Vagy lehet, hogy éppen ő a figládának csak azon részét képes, hogy pici kis fa, amit betettek és hordozzák. C'est pas grand chose une anneau. Nem nagy dolog egy ilyen karika, amin hordozzák a ládát. Mais, alléluia, il aide à porter le coffre. Hozzátartozik a figládához. Amen. Et lui aussi, il est participant, amen, à la gloire de Dieu. És ahogy ez a kis karika a figládán, látta Isten dicsőségét, úgy ez a kis dolog is látta Isten dicsőségét. Allez, ne choisis pas la place que tu veux. Tehát ne akarjad azt a helyet, amit Isten akar. Laisse, amen, que Dieu te place. Legyél ott, ahová Isten akar téged. Laisse-le qu'il te mette là où il veut. Halleluja. Engedd, hogy oda tegyen Isten, ahová ő akar. Alléluia. Là où lui il te mettra, c'est là que tu seras bien. Ahová ő helyez téged, testvérem, ott leszel meg is áldva. Amen. Que Dieu soit béni ce matin. Áldott legyen. Perdonne notre identité. Elveszíteni a személyiséget. Pour que son identité apparaisse. Hogy az egyedüli személyiség, ami az övé, megjelenik. Je dis ceci et je prie le Seigneur. Még ezt mondom, és utána befejezem. Il y avait... Est-ce que nous voulons, je vous pose une question, est-ce que vous voulez sauver votre famille? Testvérek, akarjátok megmenteni a családot? Est-ce que vous voulez sauver des âmes? Akartok lelkeket megmenteni, testvéreim? Hátul. Alors laissez l'identité de Jésus apparaître en nous. Akkor engedjük, testvéreim,
hogy Jézus személyisége nyilvánuljon meg a ti életetekben. Pale ken unashi tidigele kola ki tumantumende tidigele Jézus fantomago jiben. Si votre identité apparaît, De hogyha ti fogtok megnyilvánulni önmagatokban, Kistelren tumentumera vritlan. vous attirerez pas les âmes à Jésus. mondom nektek, nem fogjátok tudni a lelkeket vonzani ide a templomba. Pale kaget hadanga umenchi pachu Jézus. Mais si vous laissez l'identité de Jésus apparaître en vous, De ha mint keresztény engeded, hogy Jézus személyisége nyilvánuljon meg a te életedbe, Avati tumena mukeni voorbeeld tu jiben fu Jézus. Dantumende sheneli u Jézus dantumende. Jésus remplissait les déserts. akkor Jézus még a pusztákat is meg tudja tölteni, amen? Digel bisto ani vista duhu Jézus umenchi vetsek koibut. Je vous donne cet exemple biblique. Adok nektek egy bibliai példázatot. Jotum nedren ki Beispiel. Pierre est en train de pêcher dans le lac de Galilée. Péter éppen becsázott a tengerbe. Pedro Machello anu zero von Galilée. Et il pêche toute la nuit. Egész este próbálkozott, de Cseli soha rá- semmi. Machelé. Et il ne prend pas un poisson. Egyetlen egy hal se akadt rá a hordán. Belenke ki to macho. Rien, pas un poisson. Semmi, még egy kis Ki bogár belen. se. Chelirat u belenchi. Maintenant, la parole, Jésus rentre dans la barque. De mi történik? Jön az ige, és bemegy a bárkába. Tana ula menemen u Jézus velodren anu shifo. Et il dit à Pierre, Pierre, És azt mondja, Péter, avance simplement et jette le filet Péter, du côté egy droit. kicsit bentebb, azt utána vesz ki a hálót. Pero Petro ja duda anu zero un tirinetsa bitsela bichachirik. Et lui, il dit, Rabbi, il dit, nous avons pêché toute la nuit. És azt mondja, mester, egész este horgáztam, de semmit nem. Pero maestari, i chelirat me kinramen ti machas. Et on n'a rien pris. Semmit, uram, semmit. Vesbenchi. Mais Jésus dit, jette le filet du côté droit. De azt mondja, vesz csak oda a te hálódat, arra a helyre. U Jézus sava penelo vitse tirinetsa a bichachirik. Est-ce que vous permettez que je donne mon interprétation? Megengeditek nekem, hogy úgy mondjam el, hogy én akarom? Unkelman ti penapu metingro a petailo. On dirait que Jésus est en train de dire à Pierre, Pierre, Tehát lássuk azt, hogy Jézus éppen ott van Péterrel, mondja neki, amit mondott. Tingras que u Jézus penelo Petrus. sais-tu pourquoi tu ne trappes pas de poisson? Sais-tu pourquoi tu n'attrapes pas de poisson? Azt mondja, hogy miért nem, j'ai compris pas ça. Sais-tu pourquoi tu n'attrapes pas de poisson? Azt mondja, miért nem dobálod odébb a hálót? Jézus que tu vezi tu que macho. Parce que les poissons, Azért, mert a halak, Parce que u mache, ils te voient à toi. azt mondja, veled szemben vannak és látnak. Ion digel tu te tu Et mache. tout bon pêcheur, És minden jó halász, Gina cola qu'il est stand mistoti. Ginele a machele. s'ils veulent attraper de poissons, il ne faut pas que les poissons les voient à eux. hogy igen, hogyha ki akarják venni a halakat, akkor úgy csinálják, hogy a halak ne lássák őt. Kamele veleni macho. Ion togel ti vele garene. Tu mache digelenga. Ils te voient trop, Pierre, ton identité apparaît trop. Mert lássák azt, milyen nagy ember vagy, lássák az identitásodat, te vagy az ember. Petrus a subut stelgmen lan. U mache digel tu subut tu. Ne subut plața. Et si tu veux attraper des poissons, efface-toi. Amen. És Enlève ton identité. ki akarod fogni a halakat, ne te látszódjál, tedd magadat félre. Kame ti vele tu mache. Pale Petrus. Ce tu ta viric. Le tu vec. Et laisse mon identité apparaître. És engedd, hogy az Úrnak az identitása, Mukti az umácsi. ő személyisége Muku mache ti digel male me. nyilvánuljon meg. Et quand Pierre a accepté, il aurait pu dire non. És amikor Péter ezt elfogta, és nem mondta azt, hogy nem, Quand au Petrus peneso ava. La barque était à lui, il aurait pu dire non. ott lehet, hogy azt mondta volna, hogy nem. Lesko shifo istu nu Petrus. Ta cipinațo vro Jézus. Na, me kamoga. Il a mis son orgueil sous ses pieds. Mit csinált Péter? Fogta az ő felfogalkozását, és a lába alá Le tette. Job, a Job is stolz formutugo. Ceso le scogivel fun Job is formutugo. A piric. Je reconnais que si ça marche pas, c'est à cause de moi. Én rájöttem, hogy azért nem tudott horgászni, halat kifogni, mert ő volt előtérben. Bastan ti vas calamor cipinas. Ki u shafre pen jaga misto. I miridos. Mon identité s'efface. És akkor azt mondja, Uram, én most innen eltűnök, Pale e japale garamen. Et il met la parole de Dieu en avant, sur ta parole. és csak az ő szent igéjét, magát Jézus tette oda el. Okay, u Petrus celo a piric ci plasa ula. Celo a tiro la pale. Et quand son identité s'est cachée, És amikor
az ő identitása, az ő emberi lénye el lett rejtve. Et que l'identité de la parole, amen, a apparu. És akkor az Isten igéjének a identitása, személye odaállt. Les poissons devaient peut-être se chamailler entre eux pour se jeter dans le filet. Akkor a halak, ha lehetséges lett volna, maguktól ugortak volna ki keresztül a hálón be a bárkába. Sais-tu pourquoi des fois les poissons ne rentrent pas dans nos filets? Tudjátok, hogy miért nem történt így? Le poisson de nos enfants, le poisson de nos cousins, de nos neveux, de nos nièces. Savez-vous pourquoi on n'arrive pas à les choper dans le filet? Hát kik ezek a halak, elnézést? Kik ezek a halak, ami gyermekeink, ami feleségeink, férjeink, amelyeket ki kell fogni? Parce qu'ils te voient trop, toi. Mert lehet, hogy ezek azt lássák, hogy apu, anyu, a másik, a harmadik. Efface-toi. Testvéreim, töröd ki magadat előlük, hagyd lássák az Urat. Laisse-le apparaître. Csak az Urat lássák. Et tu verras les tiens. És akkor meg fogod látni a tieidet. Venir dans le filet. Meg fogod látni a tieidet, a szeretteidet. Jönnek és benne lesznek a bárkán. Voulez-vous qu'on courbe nos fronts et qu'on prie le Seigneur? Testvéreim, menjünk most imádva, adjunk hálát az Úrnak. On peut se lever de notre chaise. Alléluia. Ricky, tu pries le Seigneur? Alléluia. Comment tu vas pas tirer gleicha? Helemaal van leven. Helemaal van leven. Come on, matje, come on, mensen die gaan toe en toe aan die motiven. Come on, die garapan. Come on, die garapan, die mensen die gaan maar graag. Come on, mensen die gaan hoe Jezus aan die motiven. Cada minha noite predigunga como ninguém o Jesus. Cada chuva basta por nascer como o meu nascer de Jesus. Cada pastor como a padre como ninguém o Jesus. Este man vamos ver. Todo mundo comigo celoni. Vamos ver. Vamos chegar, vamos chegar, vamos ter, vamos lutar. Tudo que acaba de rever, tudo que acaba de rever. Nunca não pode fazer, nunca de votar, nunca de wengi. Amen, amen. Que está desse plano, aleluia. Como o acaba de rever. Como o que nós estamos de rever. Como os papas de guiar. Orramakoi de lebrechebre quebre amala. Oh do koi de leble de brechebre koi. Je te loue, Du den Bruder der Mahojibel Mahoneben, Machome du der Mahoneben, und du Rachel Miruji Mahoneben, wenn wir im Braten, wenn wir im Penien Mahoneben, Machome die Sorge, die Geiste Mahoneben, der Duge Maschamende Mahoneben, Machome du der Mahoneben, weil ich drin Mahonlande Mahoneben, was
voelen naartoe met toe, maar goed hebben. Maar goed de maar goed hebben. Wij doen geen maar goed hebben. Wij doen maar in boeren kijken maar goed hebben. Maar komen de maar goed hebben. Gloria schoridas rabana, gloria schoridas rabana. Schoridas rabana, gloria schoridas rabana, gloria schoridas. Schoridas rabana, schoridas rabana, schoridas. Halleluja, maar goed hebben. Ik doe het heel maar, ik doe het heel maar goed hebben. Ik moet schaven, het heel maar goed hebben. Gloria schoridas rabana. Halleluja, Alléluia. Christ est glorieux. Christ est glorieux. Christ est roi. Des rois et Seigneur des seigneurs. Je te loue, Seigneur, je te loue, je te loue, je te loue, je te loue, je te loue. Je te loue, je te loue, je te loue, je te loue. Je te loue, je te loue, je te loue, Seigneur, je te loue. Je te glorifie, je te loue, je te glorifie, je te loue. Je m'humilie devant toi, je t'adore, je me prosterne à tes pieds. Je loue, je te loue, je te loue, je te loue, je te loue. Adonai. Ah, demande-le au de t'appartenir.
Gloire à toi, Seigneur. Ah, Seigneur, merci. Merci. Gloire, je vais travailler pour toi, Seigneur. Ah, merci pour le désir de mon mari. Ah, je bénis ton nom, Seigneur, je te rends grâce pour tout. Merci pour la paix, la joie dans mon cœur. Gloria a Dieu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. On a envie de louer ce matin, de glorifier, Seigneur, car tu es le Dieu saint, le Dieu d'Israël. Toi qui nous as tout donné, Seigneur, dans ma vie, tu m'as tout donné. Oh mon Dieu, merci pour ta présence, ta grande présence qui me fait du bien ce matin. Merci pour ta bonne parole, Seigneur. Mon âme t'exalte, t'adore, Seigneur. Reçois le meilleur dans ma vie, Seigneur. Je te loue, je te rends grâce. Merci pour cette bonne présence dans mon cœur, ô Éternel. Je te loue, je te rends grâce, Seigneur. Reçois le meilleur. Oh, sois béni, loué. Imanila tuke ditai sarashun. Khepre ukan futiroji imanila tuke. Shunal kitai saramirola. Josh templo mirola. Ranje brindi rekicha. Ranje brindi rekicha. Parce qu'il y a qu'un plaza, ni elle dit plaza. Comment tu celes? Comment garbash? Comment il cielo mangue? Gideos que o mencidem China. Parce que o campo no garduch. Parce que ricrea no campo. Hunishata vela pumenci. Paregate vriti rekicha. Ite tutele. Ce tu da botti. E nasci un campo e lo tu. Ite tiro menciotele. Oski nasci šafmoga mi tu štolskova. Rače tu vripuni pugi natura. Oski rača tu noga total vrit. Potiro puro džimen. Kamete u mencimene di zuna u kam. Kamete u zeni frogene tele. Kamete i hicamena grizena. Ali nitre tutele. Gleda mirola. Nitre tutele. Što se pare tiri puri natura. Kamo da tutti nevola. Kamo endrati vola. Nitre tu stolskova tele. Un buco cante ve lo do. Digo stolskova che creano un can. Policiatele. Dite tutta butti! Race vriti ripuri natura! Pole me shun! Shun mirishtima! Merivo tutta fri matla!
Vivo tutan, vrukicha kitoge!